Na sziasztok, én Bence vagyok. Ez itt az Android Game Hack csatorna. Ha meg akarjátok hackelni ezt a játékot, ez a játék, ez a Poo. Ha ezt meg akarjátok hackelni, újból mondom, akkor most jól figyeljetek. Ide be kell menni a beállításokba, és be kell kapcsolni az ismeretlen forrásokat. Egyelőre. Utána egyből belépünk YouTube-ba, és be kell ütnünk, hogy Poo Heck Media Fire. Fontos, hogy ott legyen. Rámegyünk egy tetszőleges videóra, mondjuk nekem a második lesz az, és rámegyünk ide a Media Fire Download, amit a leírásban megtalált. Itt is vagyunk. Rámegyünk, hogy download, letöltés, és nekem ugye már megvan, szóval én új fájlra megyek, hogy hozzon létre, mert nem akarom, hogy kárba vesszen. De fontos, hogy az eredeti forrásból, a Play áruházból ne legyen letöltve. Itt is vagyunk, ez ugye ez az. Itt rámegyünk a telepítés gombra. Na, telepített alkalmazásra megyünk, hogy kész. Innen kilépünk, és bemegyünk a Pooba. Na, itt is van, és lehet vele játszani. Bármit, láthatjuk, végtelen pénzünk van, szóval akármit most én bemegyek, és meg tudom venni. Na, hát ez lett volna a kis Poo Hack videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok föl. Én Bence voltam, sziasztok!